Április 22-én a Földnapján általában számos programot szerveznek az óvodásoknak, az általános és középiskolásoknak, sőt a felnőtteket is bevonják a rendezvényekbe a város különböző helyszínein. A koronavírus járvány miatt a tömegeket vonzó események elmaradnak, ahogy a tradicionális, lakosokkal közös faültetések is. A komáromi Városgazda Nonprofit Kft. Más formában, de a tradíciót megtartva fát ültetett a méntelepen. Most egy különleges oszlopos madárberkenye fajtát ültetünk el itt a megújult méntelepi parkba. Ennek a különlegessége az, hogy jó várostűrő, emellett ugye a habitusával itt ki fog tűnni, hiszen a többi fa, amit ültettünk jellemzően, az másfajta koronahabitussal fog majd diszíteni. És hát nyilván ezáltal egy jelzésértékű dolog. Természetesen a városban továbbra is mennek a faültetések, tehát rengeteg fát ültetünk, lassan megközelítjük az 1500-as számot az előző évi pandémia leállás utántól nézve. Ha valaki faültetéssel szeretné szépíteni a környezetét, a komáromi Városgazda Nonprofit Kft. Partnerebben. Segítséget nyújtanak a fajta választásban és adott esetben a beszerzésben is.